Sziasztok! Lassan-lassan el is kezdenénk. Szóval üdvözlök mindenkit a Budapest New Technology Meetup-nak a 8. születésnapján és a Pecsa Kutya Night 42. eseményén. Köszönjük a helyet az Ankertnek, és hátul, a kis hátsó teremben szintén lehet nézni az előadásokat, valamint még egy fontos szolgálati közlemény, hogy a kozárra és a ház borára van italakció. Úgyhogy keressétek! Szalóki Róbert kollégám után, én is szeretnék nagyon sok, tehát nagyon sok szeretnék mindenkit köszönteni a Pecsa Kutya Night Budapest 42. kiadásán. Én Balázs Bálint vagyok, én leszek az este házigazdája a Pecsa Kutya részről. Mielőtt még elkezdenénk, a Kék Kuratóriumi Alapítványa kérésére el kell azt nektek mondanom, hogy 2014. március 15-e óta változott a PTK, benne a fotózás szabályaival. Az eseményen fényképet készítünk a tömegről, a rendezvény promotálása céljából. Ezen képeken nem fogunk visszaélni, mégis aki úgy érzi, hogy nem szeretne szerepelni az összegző fényképanyagban, kérem jelezze a kollégánknak, Bécáros Anna Rózának. Ezt akkor beleegyező hozzá. Hozzájárulásnak veszünk. Nem lesz ennyire hivatalos az egész este, tehát egy kötetlen, jó hangulatú programmal készültünk. Sőt, most egy kicsit változtattunk az egész előadásoknak a menetén, ugyanis most arra kértük meg az előadóinkat, hogy a projektjeiknek a kezdő lépéseiről meséljenek egy kicsikét, így bele fogtok látni a munkamódszereikbe is. Első előadónk Pecsa Kutya Night Budapest részről érkezett, Károly Zsuzsanna a műemlékkör előadását fogja prezentálni. Zsuzsa egészen Barcelonából jött ide, amúgy meg régi kékes, szóval nem lesz számára szokatlan a 20x20 másodperc.